Üdv! Ebben a videóban egy kisgyerekről készült rajzomat mutatom be nektek. A nevem Bónyai Barbara, vizuális művész és interdisziplináris designer vagyok, és szentül hiszek a művészetben. Ezt az A3-as akvarellpapírra készült színes pasztelportrét egy nagyon kedves barátom számára készítettem 2018-ban, aki arra kért, hogy látássérült kisunokáját rajzoljam le. Ez a barátom egy idős ember, aki sírásóként dolgozott Budakeszin, nem sokat ért a művészethez, de egy nagyon jó érzésű, jó lelkű ember, aki annak ellenére, hogy nem egy művelt valaki, mégis sokkal fogékonyabbnak bizonyul a művészetre, mint sok túlképzett ember. Már több képet is vett és rendelt tőlem, én pedig igazán nagyra értékelem, hogy ilyen fogékony a képzőművészetre. Immár elmondhatja magáról, hogy mecénásaim körébe lépett. Nem adott nekem könnyű feladatot ezúttal, hisz a kislányról körülbelül 5 percem volt, hogy fotókat készítsek. Ráadásul olyan időpontban, amikor már elég gyengék voltak a fények, és fiatalkora miatt képtelen volt egy pillanatra is megállni. Állandóan bemozdultak a fotók, úgyhogy inkább videót készítettem róla, amiből később kifotóztam a képeket, melyek alapján igyekeztem megalkotni a portréját. Kedves sírásó barátom csupán annyit kért, hogy legyen színes a kép, az arc szemből legyen ábrázolva, és ne javítsam ki a kislány aszimmetrikus tekintetét. Ez nem volt könnyű feladat, mert a szeme olyan lett a rajzom, mintha el lett volna rajzolva, pedig hát a valóságot tükrözte a felemás szempár. Úgy kellett megoldani a rajzot, hogy valóságos is legyen, és betegnek se tűnjön a képem. Nem volt egyszerű feladat. Amúgy is nagyon ritkán rajzoltam gyerekeket, mert valahogy ritkán találkoztam gyerekekkel életem során. Nem is értek hozzájuk, és egyáltalán nem is ismerem a gyermeki világot, csupán saját gyerekkorom emlékeiből tudok kiindulni a gyerekeket illetőleg. Igyekeztem vidám, gyerekszobához illő színkompozíciót találni, mivel a kislány kapta ajándékba a nagyapjától ezt a képet. A gyerekeknek más a testarányuk, az anatómiájuk, mint a felnőtteknek. Fejük a testükhöz viszonyítva nagyobb, kerekebb, arcukon máshol vannak a zsírpárnák, mint a felnőtteknek. Orruk piszébb, homlokuk magasabb, szájuk húsosabb, szemük nagyobb, arckifejezésük angyalibb vagy éterikusabb. Ha az ember nem találja el a megfelelő arányokat, könnyen morbiddá válhat a róluk készült rajz. Kihívás volt számomra elkészíteni ezt a portrét, és a megfelelő referenciakép hiány egy fátyolos, impresszív köddel fedtem el a részletek hiányát, hisz nem állt módonban jobban megfigyelni a modellt, csupán egy rövid zaklatott videó állt rendelkezésemre. Minden esetre a sírásó barátom nagyon elégedett volt a végeredménnyel, és az egész családja nagy örömmel fogadta a képet, úgyhogy mindenki örült, én is és ők is. Azért megsúgom, hogy én magam nem vagyok túl elégedett ezzel a rajzzal, és nem szívesen rajzolok gyerekeket. Valahogy nem az én világom a gyermekábrázolás, főleg az ennyire kis gyerekek, de amennyire tudtam, megoldottam a feladatot. Ha szeretnétek tőlem gyermekportrét rendelni, egy dolgot kérek csupán, egy exakt, jól látható, jól befotózott referenciaképet, amelyet természetes és nem vaku fénnyel fotóztak, mert nem szeretek vért izzadni. Köszönöm. Ha mindezek ellenére mégis gyermekportrét rendelnétek tőlem, úgy írjatok nekem erre a címre, és megegyezünk. Ha tetszett ez a videó, iratkozz fel a csatornámra, kövess be a közösségi médiában, és lájkold a videót. Köszönöm a figyelmed, legjobbakat nektek!